Egy vállalkozó, egy üzletember egyszerre magához hívott a három dolgozóját. Mindegyikükről tudta jól, hogy mik a képességeik, hiszen az eltelt évek alatt, mióta neki dolgoztak, volt alkalma kiismerni őket. És így a képességeik ismeretében pénzt bízott rájuk, hogy fektessék be. Az egyikre, akiről úgy gondolta, hogy talán a legügyesebb lehet, a legtalpra esettebb, ő rá 28 millió forintot bízott, a másikra 11-et, és a harmadikra, akiről úgy gondolta, hogy talán ő bizonytalanabb, ő neki olyan 5 millió forintot adott. És azt kérte tőlük, hogy amíg ő elutazik, addig fektessék be ezt a pénzt. Mire visszaér, addigra adják vissza neki, kamatostól legyen haszna belőle. Ezt követően igen hosszú időre elutazott. Az egyik dolgozó, aki a legtöbb pénzt kapta, fogta, gyorsan elvitte és befektette, és egy idő után kétszer annyit kapott vissza, tehát megduplázta a főnökének a pénzét. A másik is így tett, a 11 millióval, ő 22-t tudott belőle csinálni, tehát összesen annyit tudott profitálni. A harmadik viszont fogta is jól eldugta azt az 5 milliót, amit kapott, hogy nehogy valami baja legyen, elveszítse, és ne tudjon, nem tud akkor mit adni a főnökének. Miután aztán a főnök megjött, ő előhívatta, magához hívatta a három dolgozóját, a három munkást, és elkezdte tőlük megkérdezni, hogy mire jutottak a rájuk bízott összegekkel. Ugye az egyik ment és mondta, hogy hát én megdupláztam, a 28 millióból lett 56 millió forint. A főnöke nagyon örült neki, és azt mondta, hogy jó, figyelj, amiért ilyen ügyes voltál, talpra esett, jól bántál a rád bízottakkal, akkor még többet fogok rád bízni. Aztán jött a következő, azt mondta, hogy hát én a 11 millióból 22-t csináltam neked, és ennek is örült a főnök, és mondta, hogy jó, hát akkor te is kapsz még többet, mert látom, hogy megbízhatok benned. Ezt követően jött az a dolgozó, aki ugye 5 millió forintot kapott, és hát a főnök eljárt, és mondta neki, hát figyelj főnök, az az igazság, hogy én ismerlek téged, én úgy gondoltam, hogy te akkor is ott is hasznot akarsz gyűjteni, ahol nem fektettél be, hogy biztos keményen számon kéred majd tőlem azt, amit rám bíztál, amit nekem adtál, és én úgy gondoltam, hogy fogom az egészet is eldugom egy biztos helyre, hogy vissza tudjam neked adni úgy, ahogy kaptam. Hát igen, ám, de ennek nem örült a főnök, és a következőket mondta neki. Ide figyelj, te egy pessimista ember vagy. Egy tétovázó, egy bizonytalan. Igazából nem éri meg rád bízni semmit. Úgyhogy azt is add vissza, amit adtam neked, és nagyon mérges volt rá a főnöke. Talán rá ismertél már, hogy ez a Bibliából a talentumos példázat. Én többször kaptam ezt mostanában Istentől üzenetnek, és érdekesképpen különböző helyekről, hiszen több helyen is megvan írva a Bibliában, és általában akkor kaptam ezt a talentumos példázatot, amikor úgy fel akartam adni a munkámat, a szolgálatot, a missziót, mert úgy láttam, hogy semmi értelme csinálni, nem jön vissza semmi abból, amit befektetek, nem látok eredményt. Szóval ez a sztori, itt az utolsó dolgozó, a Biblia szerint a szolga, arra van kihegyezve, és megmondom őszintén, hogy az én Bibliám, ez egy egyszerű fordítású Biblia, és ott nem csak annyi van leírva, ahogy általában ezt a történetet olvasni szoktuk, hogy te gonosz és rest szolga, hanem ott az eredeti szó, a haszontalan szó eredetijének különböző jelentései is itt vannak. Szóval nem csak annyit jelent, hogy gonosz és rest szolga, hanem aggodalmaskodó, tétovázó, bátortalan, határozatlan hanyag. Tehát, ha ilyen ember eltékozolja,
azt, amit Isten rábízott. Az Isten adta a tehetséget, mert túl tétovázó, mert túl bátortalan. Ha én feladom azt, amit az Isten rám bízott, mert túl pessimista vagyok, és azt mondom, ez úgysem fog sikerülni. Ez a dolgozó, ez a szolga is azt mondta, hogy ez nem fog sikerülni. Visszajön a főnök, jól számon kér, engem nem fog tudni neki adni semmit, mert mindent elveszítek. Na, ez pessimizmus. Vagy amikor azt mondom, hogy hát, ez nem fog sikerülni, mert túl sok az akadály, túl sok a nehézség. Vagy tétovázok, és azt mondom, hát majd megpróbálom, amikor jobb idők jönnek, amikor nincs gazdasági válság, amikor nincs a világ ilyen nehéz helyzetbe, vagy határozatlan, vagy hanyag, amit rád bízott Isten, amit kaptál tőle tehetséget, azzal kapcsolatban hanyag vagy, és nem úgy bánsz vele, ahogy azt Isten elvárná. Na, akkor bizony te is számon leszel kérve, és én is. Ne adjam fel azt, amit Isten rám bízott, csak azért, mert nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy szeretném. Mert a körülmények nem néznek ki túl jól. Ne legyél pesszimista, ne legyek pesszimista, ne legyünk határozatlanok, és ne legyünk tétovázók mindazokkal a kincsekkel, értékekkel, amiket az Isten ránk bízott. Nemrég láttam egy filmet egy ausztrál tínédzserről, aki körbe vitorlázta a földet. Jessica útja, ez a film címe. Jessica Watson igaz történetét dolgozza fel, és nagyon nem volt neki könnyű. 16 évesen azt hiszem, szóval még nagykorú sem volt, és elindulni egyedül lány létére egy kis vitorlással körbehajózni a földet. Volt egy pont ebben az utazásban, amikor egy olyan helyre érkezett a kis vitorlásával, ahol annyira nem volt szél, hogy napokig meg sem mozdult. Napokig meg sem mozdult, sehová nem ment. És depressziós lett, elkezdett sírni. Ott volt egyedül a világ végén, azt sem tudta, hogy mikor fog előre mozdulni, mi lesz vele, hogyan tovább. És itt feladhatta volna, sőt, más helyzetek is voltak, amikor normális ember feladta volna a harcot, a küzdelmet. De ő nem tette, és így ő lett a legfiatalabb ember, aki körbehajózta egy vitorlással az egész földet. Attól, hogy vannak nehézségek Isten munkájában, abban, amit rád bízott, a munkádban, a szolgálatban, a misszióban, a családban, attól, hogy nehéz helyzetek vannak, kilátástalannak tűnő helyzetek, még nem jelenti azt, hogy fel kell adnod. Egyáltalán nem jelenti azt, hogy határozatlannak, pessimistának, tétovának, meggondolatlannak kell lenned, hanem legyél kitartó, akire az Isten többet bízhat, akire érdemes többet bízni, aki nem tékozolja el azt a keveset a tétovaságával, nem tékozolja el, amit az Isten rábízott, a határozatlanságával, a pessimizmusával. Szóval legyél bátor. Nem olyan rég a kisfiam mondta, hogy ó, apa, olyan ügyes vagy a munkádban, olyan jól csinálod ezeket, és mondtam neki, hogy hát csak az a baj, kisfiam, hogy nem nagyon látom a hasznát, nem nagyon látom az értelmét. És a kis csend után megszólalt, és annyit mondott a kis egyszerűségével, hogy hát lehet, hogy csak várni kell egy kicsit. Szóval lehet, hogy neked is csak várni kell egy kicsit, és amit befektettél eddig, gyümölcsözni fog. Lehet, hogy most még nem látod a gyümölcsét, a hasznát, de lehet, hogy várni kell egy kicsit. Menj oda Isten elé minden esetre, kérdezgesd őt újra és újra, és semmiképpen ne legyél haszontalan, ne legyél tétova, ne legyél pessimista. Legyél optimista, mert egy hatalmas Isten áll melletted.